Szeretettel köszöntelek benneteket, örülök, hogy eljöttetek, és hát ez egy egyedül táborunk itt. Szeretném elmondani azt, hogy mennyire jó volt ez a tábor most. Egyébként még biztatlak benneteket, hogyha nem feltétlenül a napozás szándékával maradtatok azon az oldalon, akkor itt még egy első sort ki lehet alakítani. De ha napozni szeretnétek, nem akarom, hogy érdeketek ellenni. Tehát 4 évvel ezelőtt, amikor először jöttünk ide, akkor úgy jöttünk ide, mint amikor a mesebeli ember levest akar főzni, de csak egy köve van hozzá, meg egy kazeka, meg víze. Ismeritek biztos a mesét. És elhoztuk a kazekat, meg a követ, még abban is nem kicsit elfáradtunk, hogy eljöttünk ide, a kazekkel meg a kővel, találtunk itt vizet, és akkor minden belehordott a levesbe az Úristen. Emberek által természetesen, tehát nem az égből potyogtak a kazékba a dolgaink. És akkor egyértelműen vált a számunkra, hogy az Isten akarata az, hogy legyen egy ilyen tábor ebben az egyházmegyében, ahol a különböző gyülekezeteknek a fiataljai megismerhetik egymást, azok a fiatalok, akiknek a számára különösen fontos az Istennel való kapcsolat, és szeretnének felszabadulni abban a zenében, ami tényleg eléri az ő ingerküszöbüket, ami átlépi az ő ingerküszöbüket, ami az ő szintükön megfogalmazza azokat a bibliai igazságokat, azokat a krisztusi igazságokat, amelyek elhangzanak egy hagyományos istentiszteleten is, nem biztos, hogy az ő életüket úgy tudja az megfogni, megragadni, nem kizárt természetesen, de azt tapasztaltuk, hogy ez a zene, ez egy olyan jó csatorna az Úristen áldásai számára. Jobban lejön rajta, amit Isten adni akar, nekik, az ő számukra. És ezzel élni kell, és erre lehetőséget kell nekik adni. Aztán a második évben már egy picit többet tudtunk zeneileg. Emlékszem már tavaly, utólag azzal hitegettem őket, hogy nem én húztam őket csőbe, meg nem én mondtam azt, hogy legyen a táborunk egy olyan tábor, ahol rengeteget fognak gyakorolni, de igazából én húztam őket csőbe, mert nagyon-nagyon magasra tettem fel a mércét, amikor Hillsong daloknak a megszólaltatását, Medvedon daloknak a megszólaltatását tűztem ki célul 5 napi gyakorlás után. És ők nagyon-nagyon lelkesedtek, és nagyon átnyomták magukat ugye akkor a lyukon, képtelenség átférni, rengeteget dolgoztak tavaly, és ennek hordoztuk a terhét is. Szinte úgy mentünk innen haza, hogy Isten lelkével és dicsőségével telve, és alig ismertük egymást. És igen át helyvel egyensúly, mert Isten elkészítette nekünk azt az ajándékot, hogy az ő lelkét is adta, és az egy nagyon-nagyon biztonságos közeget, amiben már egymásra a dalok is sokkal szabadabban és sokkal szebben szólaltak meg az előadóknak az arcáról, és az zenészeknek a kedvenc nyomán. Azt lehet mondani, hogy talán mindenki visz haza olyan élményt, ami vagy Istennel kapcsolatos, vagy egy másik emberrel való közösségű jutásra kapcsolatos, vagy mind a kettőben. Azt el kell, hogy mondjam nektek, nem tudom, hogy hányan voltatok itt a legelső alkalmunkkor, amikor azt tudtuk nektek bemutatni, hogy el tudjuk énekelni az Uram Szentendot 4 hibával. És mert azt tudtuk nektek bemutatni, hogy 4-5 akkordot egymás után tudnak fűzni a gitárosaink. És nagyon boldogok voltunk, és a dobosunk meg tudta tanítani a gyerekeknek a rumba, meg a szamba, meg egyéb ilyen alapritmusokat. És ebből csináltunk koncertet, és azzal segítettük ki magunkat, hogy ide hívtunk egy más előadót, és akkor végül is ő volt rá a tanulságnak az élvezhető része. De az örülünk a gyerekeinkben volt már akkor is. És úgy hallgassátok őket, hogy ők azok, akik felnőttek a 4 év alatt ide, ami szintén nem lesz egy profi előadás, de egy gyönyörű előadás lesz, ezt már most érzem.
és hozzájuk csatlakoztak azok, akik most vannak itt először, vagy másodszor, és ők most tartanak ott, hogy névüt akkord összefűzése óriási eredmény az életükben. Úgyhogy ezzel a szeretettel hallgassátok őket és lelkesedéssel, és kívánom azt, hogy azt a fajta szeretetet, amit mi sugárzunk, és amit megéltünk egymást és Istennel, azt ti is tudjátok venni abból az előadásból, amit mi most itt adunk a számotokra. I never
What
szeretem, hogy bennem élsz, bennem élsz. Testem, lelkem, kezedben van biztos helyem, csak bennem élsz, bennem élsz. Oda átveted
Meggyőzött a bárány, kiálts halleluját, kiálts halleluját, kiálts halleluját, meggyőzött a bárány, kiálts halleluját, kiálts halleluját, kiálts halleluját, meggyőzött a bárány.
most hozzám. Hangodat hadd halljam, arcodat hadd lássam, meghódolom, hangodat hadd
neved, ha meghallom én. Jézus neved bástya, élő víz forrása, gyönyörű meghívtál, hogy vízre lépjek, ha nélküled elsüllyedek. Ebben megtalállak téged, a mélységben megtart hitem. Nagy nevet hívom én, és felnézek a vizek fölé. Ott látlak én, a lelkem benned megpihen. Enyém vagy, és én tiéd. A mélységnél nagyobb kegyelmed, mely elvezet és tart engem. Ha elbuknék és nagyon félnék, de nem hagysz el, és nem inogsz meg. De nagy nevet hívom én,
Dicsőség legyen Istennek azért, hogy ez így lehet. Dicsőség legyen Istennek azért, hogy itt ezen a földön ízlelhetünk a menny ízeiből, hogy láthatjuk a mennyei fényeket, hogy érezhetjük a Szentlélek jelenlétét. Dicsőség legyen az Úrnak ezért, és köszönet nektek azért, hogy a támogatásotokkal ez létrejöhetett, hiszen ti adtátok a legnagyobb támogatást, amikor a gyermekeiteket ide engedtétek, ide küldtétek, de adhatnátok-e ennél nagyobbat, mint hogy Istennel való kapcsolatra segítitek a támogatásotokkal azt, aki a számotokra legfontosabb. Köszönöm nektek, hogy itt voltatok, köszönöm azt, hogy együtt lehettünk, hogy megismerhettük egymást, és hogy együtt dicsőíthettük Istent, csodálatos 5 napot tölthettünk együtt. Szeretettel marasztallak benneteket, egy kis szeretett vendégséggel készültünk, és lelkészi kötelezettségem, de ezt sem a legrosszabbot. Azt a kis kosarat idehozod nekem, ugyanis gyülekezeti alkalmainkon is még elfelejtem hirdetni az adakozást. Ennek ellenére az Úr mindig megadja azt, amire szükségünk van. Ez a kis kosár szolgál most arra, hogyha úgy gondoljátok, hogy szeretnétek támogatni a munkánkat, akkor ebbe helyezhettek bele némi apanást. Hát csak, hogy mondjam az ötletet, hogy pont a főpróbánkon ma délelőtt szállt el az egyik olyan hangfalunk, tehát látjátok azt, hogy 2 különböző hangfal van, azok a Szerencsés András hozott magával csak úgy, hogy legyen, hát ha mégis kell, egy ilyen kis régebbi hangládát, és a kis hiper-szuper hangfalunk az azt mondta, hogy köszi szépen eddig voltunk. Hát ilyenekre költjük a pénzt, hogy adtok, úgyhogy köszönjük. És akkor itt elindítanám a Nikónál ezt a kis kosarat, úgy adjátok tovább, ahogyan ezt a szíveket diktálja. Köszönöm. És hát természetesen hívlak benneteket arra, hogy utána részt vegyetek a szeretett vendégségünkön, és beszélgessünk. Igen, mondják itt nekem, amit megint el szoktam felejteni, hogy a kotta füzetünk idén már nem csak a táborra készült, hanem úgy, hogyha van rá igény, hogy a saját gyülekezetedbe vagy a családodba vigyél belőle, akkor erre van lehetőség. Nem olyan sok maradt, de hogyha úgy gondoljátok, hogy szeretnétek akár 10-20-as nagyságrendű példányszámot is, utána tudunk rendelni a nyomdában. Ennek is úgy van, hogy nem önköltségi áron adjuk, mert ezzel is szeretnénk adományokat biztosítani magunknak, hogy tovább tudjuk vinni ezt a munkát, mert ez nem 2 fél év. Ez csak úgy mondom, tehát nekünk ez a technika, ez nagy, hogy mondjam, kihívás, hogy ezt utolérjük. És úgy csináltuk, hogy hát árat nem mondhatunk, mert mi non-profitok vagyunk, de 1500 forintot szeretnénk kapni a kottafüzetért. Ilyen kottafüzet, tehát hogyha ebből szeretnétek, azt hiszem a benti körasztalon lehet egy dobozban van, de hogyha úgy gondoljátok, hogy ez kevés, akkor egy papírra föl lehet írni, hogy ki mennyit szeretne mondjuk a gyülekezetnek, és akkor utána tudunk rendelni a nyomdában. Van-e még más valami, amit meg kell, hogy említsünk? Szerintem nincsen, érezzük jól magunkat az este további részében. A fiatalokat kérem arra, hogy szépen cuccoljanak le a szobából, és ne maradjon nekünk itt este 10-re, majd semmi még összeszedni való. Valamit szeretnél állni? Micsoda? Jó, azt mondták, hogy